Jó napot kívánok, ne is menjenek tovább, önök megtalálták az igazit. Az igazi társat a vállalkozásukba, aki egy kisebb vállalkozása van, szervize, kisközélet, zöldséges, egyebek. Itt megtalálta a megfelelő partnerét, egy Peugeot partner képében. Ugye egy 1.9-es szívódízzel, 70 lóerős motorral hajtott autó, kellemes, jó fogyasztása van neki, és azért dinamikusan is lehet vele közlekedni. Nézzük a motorterét első sorban. Sikerült kinyitnom. Az akkumulátor jó benne, nagyon kellemesen jól indította az autót, szépen csendben. A motorja viszont szépen csendben is jár szintén. Tulajdonképpen itt nincs még sokat nézegetnünk. Van itt egy kis korrózió rajta, mint láttam, de főbb elemei tökéletesen jó állapotban vannak. Alvásszám is a helyén van az autónak, úgyhogy minden rendben van vele. Az autónak a motorja szépen jár, és nincs összetörve az autó, teljesen egybe van. Majd egy kis szépséghibát még szintén mutatok az autón. Az ára az nagyon kellemes, tehát 320 ezer forint mindösszesen az autó. Szép a belső kárpitozása, nincs kiszaggatva, kiülve, mint ahogy azt a haszongépjárművek esetében nem egyet láttunk már. Amúgy ő ugye szervókormányos, tehát az jó dolog benne. Aztán mit láttunk még benne? Szól benne a rádió, itt az ajtókárpit van beszerelve. Aztán mit mutassak itt még benne? Ugye itt van a kis hátsó elválasztó, az áru ne potyogjon a nyakunkba. Nézzük ezt így meg ezt az autót. Gumi jó itt rajta. A hátsó gumik főképpen szerintem ezek nagyon jó. Van itt egy jó kis extra, az a hátsó vonó, horog. Elől miért lenne benne, ugye? Aztán itt van ez a kis szépségkiba, itt meg van nyomva ez az ajtó. Itt a széle, de ettől függetlenül ez tök jól nyílik ez az autónak az ajtaja. Kötelező tartozékai az autóban benne vannak. Nincs összetörve, valószínűleg nem ugye ilyen vas hulladékokat szállítottak benne, mert nincs abszolút semmi összetörve benne, itt kifelé menet, a ládák nincsenek kiütve itt oldalán az autónak. Nézzük meg akkor ezt a jobb oldalát, és itt ugyanazt látjuk, mint a másik oldalon. Itt is teljesen egyben van, és rendben van az autó. Nagyon szépen és csendesen jár benne a motor, és abszolút füstmentes, de ezt meg is mutatom, mert azért is még egyszer visszamegyek, elnézést kérek, tehát az autóban jár a motor. És ez egy jó kis 97-es dízel motor. Itt a kipufogója, és ezt látjuk benne, hogy azt látjuk, hogy semmit se láttunk benne, hiszen nem füstöl, és egy szemfüst nem jön belőle. A műszaki vizsgálja az még jó hosszú, 2013 és negyedik hóig szól a műszaki vizsgáljának az autónak. Egyebet szépet jót nem tudok róla elmondani, rosszat pedig egyetlen nem akarok róla mondani, hiszen el akarjuk adni ezt az autót, de önök jöjjenek el hozzánk, mi hamarabb, és vegyék meg, próbálják ezt az autót, és dolgozzanak vele sokat, és keressenek vele irdatlan sok pénzt. Köszönöm szépen, hogy velem voltak, a viszontlátásra!